Akkor mindenkit szeretettel üdvözlök itt a bonyhádi, most már lassan a harmadik születésnapi zöldségi kosártermelői piacon. Most egy kis beszélgetést fogunk tartani, ez egy ilyen bevezető beszélgetés a termelői piacról, fenntarthatóságról, termelőkről, és én először magamat bemutatom, mert nem én szeretném végigosztani az észt, hanem szeretném, hogy a körülöttem ülők beszélnének, és utána átadom a mikrofont, és én maximum kérdéseket fogok neki föltenni, meg ha valami belém szorul, akkor azt el fogom mondani, de hát, ők itt most a termelők. Hát én Kovács Vendel vagyok, és az egyik alapítója vagyok a termelői piacnak, még 2022-ben kezdtük meg ezt a munkát, ami azzal, hogy most már 3 éves, akkor azt tudom mondani, hogy működik. És szakmámat tekintve egyébként én könyvelőként dolgozom, és nemrég végeztem, mint ESG tanácsadó, majd esetleg erről is mondok pár szót. És akkor hát a hölgyet először itt Anni, férjezett neved Márkus Anita. Mutatkozzatok be arra, kérlek, és mondjátok el, hogy kik vagytok, mivel foglalkoztok, és termelők vagytok, akkor végül is ezzel kapcsolódtok a piachoz, de mindent mondjátok el. Igen, tehát Márkus Anita vagyok, Alsóbörzsönyből, egyébként bonyhádi lány vagyok, a férjemmel közösen, Márkus Bencével Alsóbörzsönyben gazdálkodunk. Mi hát alapvetően a konvencionális szántóföldi gazdálkodásból jövünk, illetve erdőgazdálkodás, ilyenekkel foglalkoztunk eredetileg, és aztán belekezdtünk az állattartásba, van nálunk birka, ló, hobbi állat, mindenféle, és szénagyártás, legeltetéstől kiindulva most jelenleg az ökológiai, tehát bio, úgymond, csak nem biominősítésű még, mert még telepítés alatt van, gyümölcsültetvényeknek a telepítéséhez fogtunk most hozzá. Te is mondj valamit. 90 hektár a gazdaság, ez 70 hektár lesz ebből az öko-vegyes gyümölcsös. Egy mediterrán blokkot is beépítettünk, az azt jelenti, hogy 12 hektár olívabogyót eltelepítettünk, gránátolmát, fügét és datójaszilvát, tehát mi a klímaváltozásban nem bízunk, hanem aggódunk és felkészültünk, úgy érzem. És lesz egy másik blokkunk, arról is beszéltek, a pekándió nélküli pekándiós jellelet, mert a vegyes ültetvény alapjait már elraktuk, de pekándiót nem tudtunk még szerezni. Bence, egy kicsit rak közelebb a szádhoz. Köszi. Az állat, az jelenleg húsmarhatartás, abban is látunk perspektívát, azt fogjuk bővíteni. Jó. A széna biznisz, beszélt feleség a szénáról, csak ugye a gazdasági vetülete, hogy egyébként nem éri meg szénát eladásra gyártani. Az a realitás, olyan 50 vagy 500 forint, meg 1000 forint van haszon egy szénán, és jelenleg a TORSZ támogatási rendszer tartja fenn ezt az egészet, de az kezd átalakulni. Kicsit beszéltünk erről is, a fekete levesről, de nem panaszkodni szeretnék ezen a jó piacon. Továbbadnám a bemutatkozást, folytassuk. Én Nagy Sándor vagyok, és mi 5 éve költöztünk le vidékre, városból, Biatorbágyról, Budapest mellől, és néztük, van egy nem nagy a területünk, 1,2 hektár, és ahogy néztem azt a déli domboldalt, egy szántó volt, hogy mit tegyünk ide, és levendula, egyszer csak így beugrott. Úgyhogy telepítettünk egy kis levendulást, és utána jöttünk rá, hogy a területünkön nő rengeteg gyógynövény, úgyhogy azt is elkezdtük felhasználni, és jelenleg a termékportfóliónk az úgy néz ki, hogy gyógynövénytinktúrákat készítünk, a feleségem naturkozmetikumokat gyárt, illetve kézműves házi szörfjeink vannak. Nyilván minden permakultúrás rendszerben saját magunknak előállítunk zöldséget, gyümölcsöt, de nyilván ugyanezzel a szemlélettel kezeljük a levendulaföldet is, tehát nincsen gyomírtó, nincsen vegyszer, kézzel aratunk, és így ilyen értelemben nagyon tiszták a termékek.
Úgyhogy ez a portfólió van, és mi erre építettünk egy webshopot, tehát nekem fontosak ezek a termelői piacok is, de mivel olyan a termék, hogy tudom küldeni az országban bárhova, ezért adta magát a lehetőség, hogy egy webshopot is kiépítsünk. Röviden ennyi. Azt szeretném kérdezni, hogy én úgy tudom, hogy ti voltatok eredetileg Németországban, és onnan költöztetek. Csak te voltál? Jó. De nem itt nőttetek föl, tehát most éppen laktok, hanem hogy ez egy nem régen indult dolog. Te is mondtad, hogy Biatorbágyról érkeztél, hogy ez elindult ez a dolog, tehát hogy ebből a szakmából érkeztek, vagy van más polgári szakmátok, és akkor ez egy másik újrakezdés, vagy honnan jött ez a dolog, hogy akkor ti gazdálkodni szeretnétek, miért tevelt választottátok, miért ezt a módját választottátok az újrakezdésnek, valami ilyesmit. Oké, köszönöm szépen. Alapvetően miért tevel? A pénzt szabta meg, hogy Budapesttől Tolna, Somogy, Bács-Kiskunba lehetett annyi pénzért, amennyi rendelkezésre állt, olyan ingatlant venni, ami beköltözhető és normális, és nem kell még 20 milliót rákölteni a felújításra. Tehát ez ilyen praktikus szempont volt, de nagyon megszerettük. Az meg egyértelmű volt, tehát látjuk, hogy merre halad a világ. Tehát most, hogyha akár a természeti katasztrófákat, akár a gazdasági, politikai folyamatokat nézem, az teljesen egyértelmű volt, hogy ha mozdulunk az agglomerációból, a városi életből, akkor csak és kizárólag a vidék, és eleve olyan ingatlant kerestünk, hogy az megélhetést is biztosítson. Akkor még, amikor kerestünk, nem tudtuk, hogy mi lesz az, de úgy állítottam be a keresőt, hogy 5000 négyzetméter feletti telekterület legyen, és hogy akkor ott majd csinálunk valamit. Nem tudtuk, hogy mit, az úgy menet közben alakult. Úgyhogy nekünk ez így jött, de egyébként maga ez a gyógynövényezés, meg a termelés, önellátás, ez mind a kettőnkhöz, a feleségemhez is, meg hozzám is ez nagyon-nagyon közel állt mindig is. Egyébként ott Biatorbágyon is egy kis kertes házban laktunk, és ott is termeltünk, csak hát itt már egy kicsit mások a kategóriák, vagy a volumen. Hát én eredetileg nem mezőgazdásznak készültem, hát jogi kartól kezdve mindenféle megfordultam, és végül az informatika területén kötöttem ki. Dolgoztam 3-4 évig multinál, aztán külföldön, mind csak ilyen irodai munkákat kell elképzelni, és közben pedig a családomnak voltak földjei, amik nagy részt bérbe voltak adva, mert ezt így például kárpótlás útján meg ilyesmik útján szereztük, viszont a családból soha senki nem foglalkozott mezőgazdálkodással, kivéve mondjuk az őseinket, tehát hogy ilyen 100 évvel ezelőtt, vagy az déd nagypapám, vagy ilyesmi, tehát úgy érteni igazából nem értett hozzá senki, csak voltak. És egyszer, amikor nagyon-nagyon meguntam az irodai létet, és azt, hogy kint süt a nap, én meg bent ülök a klimatizált helyiségben, és itthon voltam talán ilyen húsvéti szünetben, akkor valamiért eszembe jutott, hogy miért nem lakom én inkább itthon, tehát miért kell nekem máshol lenni a világban, amikor itt is annyi mindent lehetne csinálni. Tény is való, hogy annyira nem értettem hozzá, de elhatároztam, hogy el fogok kezdeni ezzel foglalkozni, és lesz, ami lesz. Valamit kezdek ezekkel a földekkel, és a haszonbérletből visszaszerzem úgymond őket, és valamit fogok rajtuk termeszteni, lehetőleg olyat, ami nem szokványos. Tehát például én a kenderrel is elindultam egy ilyen úton, a magkenderrel, hogy lehet ezt learatni, hogy lehet termeszteni, hogy lehetne belőle rostot kinyerni, stb. Ez egy nagyon érdekes történet lenne egyébként, de Magyarországon az eléggé zsákutca, többek között így a jogi szabályozások, meg a vetőmagnormák, stb. Miatt, és aztán próbálkoztunk gabonatermesztéssel, ilyesmikkel, de az utóbbi megfejtések azok igazából nem régiben kristályosodtak ki. Édesanyám egyébként fenyőültetvényeket telepített már 10-20 éve, úgyhogy ilyen fás ültetvényes dolgokban azért úgy gondolom, hogy valamennyire képben voltam. Tehát a traktorvezetésen kívül igazából mindent csinálok. És így jött képbe a férjem. Tehát én, mint egyedülálló nő, aki hazaköltözött a nagyvárosból, nyilván gondolataim voltak, de szakmai hozzáértésem nem
feltétlenül, bár azt már eldöntöttem akkor, hogy mindenképpen ilyen regeneratív úton szeretnék elindulni, és nem a szokványos vegyszerezünk, szántunk, mindent na mindegy. Tehát, hogy ezen a vonalon semmiképp nem szerettem volna, mert már úgy gondoltam, hogy a földszomszédaink is csinálják ezt eleget. És szaktanácsadót kerestem egyébként már akkoriban, mert tudomást szereztem róla, hogy van Magyarországon egy talajmegújító egyesület, és úgy gondoltam, hogy jó lenne, ha valaki a hozzáértésével tudna hozzászólni az én gazdálkodásomhoz, és akkor még nem tudtam, hogy a megyében az egyetlen szaktanácsadó az a férjem, akit egyébként teljesen máshol ismertem meg, de így aztán útjaink keresztezték egymást, és akkor ő elmondhatja, hogy hogyan folytattuk tovább. Csak még annyit magam, hogy én viszont nem kívülről jöttem, gazdálkodó családban nőttem fel, kertészmérnök az alapdiplomám és növényvédelmi szakmérnök a mesterem. Én ipari mezőgazdaságot szolgáltam ki előtte, 2500 hektáron voltam üzemorvos, de én az ilyen típusú, jelenleg intenzívnek tartott gabonatermesztésben nem láttam igazából semmi jövőképet, és most se látok még. Szerintem teljes zsákutca az ipari mezőgazdaság, és kerestem a kiutakat. Sok másik, most már taktársammal együtt úgy alapult igazából kereső gazdákból ez az egyesület. És ehető gomba tanfolyamon találkoztunk egyébként Anitával az erdő közepén, teljesen véletlenül. És elkezdtük az ő földjén először normál ipari múltamból kiindulva gabonát termelni, mert ahhoz értettem, abból volt meg a sok 10 éves tapasztalat, de annyit tudtunk rajta finomítani, ez fontos, hogy minimál műveltük. Már minimál művelés alatt annyit értek, hogy nyilván nem volt szántás, csak egy sekély 5 centi mély kapirgálás, amivel akkor sem voltam már elégedett, de ennyit tudtunk, és így termeltünk 2 évig, de láttuk, hogy nem lesz jó, nem vagyunk vele elégedettek, és utána kezdtük el ezt a legelő gazdálkodást, és azzal a szemlélettel, hogy ebből egy permakultúrás vagy alkalmazkodó gyümölcs vegyes ültetvény lesz, ki hogy nevezi igazából. Én úgy érzem egy csomószor, hogy ezek a fogalmak egyébként nincsenek definiálva, nem is kell egyébként, meg van köztük átjárás. Egyébként még hozzá lehet tenni bármit, ha esetleg nem kell fölmondani ezt, igen, nem kell fölmondani ezt a 5-10 mondatot, hanem lehet beszélgetni. Sőt, én kérdezek is, hogy nekem van egy olyan, nem tudom, benyomásom, hogy főként az ilyen újrakezdő emberek, akik eljönnek egy multitól, vagy Budapestről, vagy külföldről, és ők akkor termelni fognak, és ilyen ebben egy romantikát látok, és mert hogy élnek egy olyan világban, amiben ők függőségben élnek. És eljönnek egy lehet, hogy nem is túl perspektívikus településre, és ott nem tudom, lehet, hogy nem is egy korszerű módon berendezett életet kezdenek el élni. Ez egyébként egy érvényes dolog, tehát hogy nincsen az, hogy valójában van itt is függés, csak nem az értéklánctól függők, hanem nem tudom, az időjárástól, vagy szóval itt is megvannak a kitettségek, csak másfajta kitettségek. Nagyon sok kitettség van, az időjárást mondtad. Most a nagy volumenekről beszélni, csak hogy értsed, 4,5 millió hektár van Magyarországon, jelenleg a gazdálkodó költségeit azt meg tudja szabni, de a felvásárlási árak rajta kívülálló dolog, plusz időjárás, tehát csak kitettsége van, ez egy elég stresszes munkakör, alapvetően ki lehet mondani. Mondjuk azt, hogy ez egy nehéz ezt nyugodtan ki lehet mondani. Itt a termelői piacon, itt vannak, ők ténylegesen termelők, erről is érdemes beszélni, mert alapvetően a gyümölcs-zöldség ágazat Magyarországon katasztrofális helyzetben van, nagyon egyszerű problémája van, az áfacsalás. Erről is beszélhetünk, 27% áfa sújtja Magyarországon a termelőket, de
Általában az uniós országban 5% az áfa. Hogyha ezt a különbözetet valahogy kijátszod, akkor te önköltségi alá tudsz menni, vagy önköltségre, és úgy adod el haszonnal, hogy nem adod el haszonnal. Ezzel szenved az egész ágazat. Egyébként ez már évek óta mondják, most kezdenek el rajta talán remélhetőleg javítani, és akkor fellendülnek. Nem akarok mondom panaszkodni mindig, de kitettségről volt szó, ez egy komoly része. Innentől kezdve, amíg ez nem oldódik meg, előrelépésre én személy szerint nem számítok. A romantika részéhez meg annyit, hogy én éppen azért hoztam létre egy YouTube csatornát a vidéki élet kihívásai néven, hogy ezt a romantikára felhívjam a figyelmet, hogy azért ezzel óvatosan, mert azért sok olyan ismerősöm volt, tehát személyesen ismertem olyanokat, akik leköltöztek, és fél év, egy év múlva úgy rohantak vissza a városba, hogy öröm volt nézni, mert hogy ez egy hamis kép. Megvan a romantikája, tehát természetesen megvan, én is minden reggel kiülök a kertbe, madárcsicsergés, gyönyörű környezet, és élvezem egy kicsit, de meg kellett tanulni, mert egyébként ugyanúgy beleürültem, majdnem az idegösszeomlás szélére kerültem a vidéki életben, amikor azért jöttem el a városból, hogy egy kicsit nyugisabb életet éljek. Most ehhez képest annyi meló van, meg annyi teendő van, hogyha nem tanulod meg elengedni a dolgokat, meg elfogadni, akár a kitettségnek való, akkor a stressz ugyanúgy meg fog ölni vidéken is, mint a városban is. Szóval, hogy ez egy ilyen kétélű dolog, hogy így oda kell figyelni és óvatosan, és ugye erre próbálom sok ember figyelmét felhívni, hogy lehet jönni, meg én is támogatom, meg mi is azért jöttünk ide, hogy azért mégiscsak egy természetközelibb élet, egy emberhez méltóbb életet lehet találni, élni, ennek minden nehézségével együtt, de nem szabad Hűbele Balázs módjára belevágni. Igen, a romantika részéhez én is annyit tudnék hozzáfűzni, hogy én is alapvetően, amikor még városban éltem, már akkor is rendkívül zavart az, hogy nincsen kapcsolatom magával az élelmiszerrel, amit megvásárolok a boltban. Már csak azért is, mert egyszerűen lehetősége sincs az embernek például egy lakásban, vagy akár egy családi házban is most már egyre kevésbé, ugye mindenhol rendezett udvar kell, mindenre kell legyen térburkolva, stb. Tehát, hogy nincs az embernek lehetősége egyszerűen kapcsolódni azokkal a dolgokkal, amiket nap mint nap elfogyaszt, vagy hogyha igen, akkor is csak minimális szinten. Tehát a teljes volumennek, amit mondjuk belepakolok a bevásárlókosaramba, annak a nem tudom hány százalékát képes az ember saját maga előállítani. Tehát ez az önellátás, ez is egy ilyen nagy szó szokott lenni, ilyen nincs szerintem. Tehát ilyen nem is volt soha, régen is cserébe éltek. Tehát, hogy persze, hogy a parasztasszony megteremelte magának mondjuk a paprikát, paradicsomot, ilyesmiket, de biztos, hogy nem állt neki mindenki mindennek. Tehát, hogy lehet, hogy mondjuk nem termesztett krumplit, a szomszéd meg nem dagasztott tésztát, meg csinált belőle száraz tésztát, meg ilyen tinktúrákat, meg krémeket, meg mézet, tehát hogy nem lehet mindennel foglalkozni. Tehát ez, hogy önállátó leszek, ez szerintem egy kicsit ilyen, szintén ilyen városi fogalom, igen, és nagyon nagy tévedés, de le a kalappal, hogyha valaki ezt meg tudja valósítani, ehhez közelíteni lehet szerintem, és engem rettenetesen zavart az, amikor mondjuk csirke mellett vettem a boltba, és így fogalmam nem volt, hogy honnan származik, hogy hogyan állították elő, bármi. Tehát ugyanígy a zöldségekkel kapcsolatban most már szintén, hogyha nem itt vásárolok, akkor is most ugye barack szezon van elméletileg, és egyik boltba se tudok venni, tehát multiknál most nem mondunk neveket, de bármelyik nagy áruházban, én mindig próbálok magyar termékeket vásárolni, és nem találok magyar barackot, tehát se sárga barackot, se őszi barackot, mert egy részben azért szerintem, amit a férjem is említett, hogy külföldről olcsóbb behozni nekik. A fagykárokat most ne is említsük, de hát egyszerűen az, amit itt megvásárolhatok a termelői piacon, az szerintem semmihez nem mérhető, amit egyébként máshol megvásárolok. Táplálkozás szempontjából. Mert van egy olyan jósága a termelői piacnak, hogy a helyben megtermelt zöldség-gyümölcsnek nincsen szüksége. Most csak a szakembertől nagyon óckodva merem ezt így mondani, ilyen nagyon magabiztosan, de hogy elvileg annak a minősége sokkal jobb tud lenni, mert nincsen szüksége olyan tartósítási, meg olyan minőségi követelményeknek nem kell megfelelni, ami mondjuk egy áruházhoz
nál szükséges. És ez azt jelenti, hogy akkor egy helyben termelt zöldség, gyümölcs, meg mondjuk a tápértéke, az akkor magasabb tud lenni, általában magasabb be is, vagy ezek jobb minőségek, amik itt lehet találkozni? Igen. Egyszerű 80-80%-os érettségben kell leszedni egy gyümölcsöt, tehát nem teljes érettségben, hogyha szeretném én azt szállítani, tartani. Nyilván az a 20%-a 100-hoz képest már az számít, illetve ki lehet mondani alapvetően azért jó egy ilyen termelői piac, mert a terméknek itt van arca. Én úgy gondolom, hogy az élelmiszer az egy bizalmi termék kell, hogy legyen rövid és hosszú távon is, és itt ez megvalósul, és ha valami esetleg nem jó, adhatunk visszajelzést a termelőnek, és azért úgy gondolom, hogy megfogadja és javul. Tehát ez egy hosszú kapcsolat kell, hogy legyen. Az élelmiszer, mindig is úgy kezeltem, hogy ez egy bizalmi termék, ezt a multinál elvesztettem, ezt a vonalat, de kell, és csak ennyi, hogy 80%-os érettség. Ha még messzebbről hozom, elmegyek mondjuk Spanyolországig, akkor meg lehet, hogy 70 és utolérleléses megoldás lesz. Egyébként nem rossz termék az. Tehát ami bejön, ez az áfacsalt termék, azok szakmailag jó gyümölcsök, csak egyszerűen ezt nem lehet 100%-os érettségben leszedni, és már csak az a különbség, ami van, az ég és föld ízben, illatanyagban, mert értsd csak annyi szakma, hogy abban a maradék 10-20-30% érettségben alakulnak ki azok a bonyolult aminosavak, amilyen sok energia kell, nem a cukor. Maga a cukor az megvan benne, tehát a pálinkát tudsz csinálni belőle. Nem lesz jó, de nem lesz íze, vagy nem lesz meg belőle az, ami számodra egyébként lényeges lenne. Amikor a 2022-ben elkezdtük szervezni ezt a termelői piacot, akkor az volt az alapvető gondolat, hogy ugye mindenki szeret enni, meg mindenki meg kell is enni, és ez egy nagyon jó kopogtató dolog tud lenni egy településnél, nem csak maga az élelmiszer miatt, hanem a fenntarthatóság miatt is. Most egy fogalmat szeretnék tisztázni, ez a rövid ellátási lánc, vagy szokták REL-nek is rövidíteni. Ugye az a lényege a dolognak, amit most itt el is mondtál, hogy nem kell akkor a világ másik végéről rengeteg energiával és rengeteg ökológiai lábnyommal ide szállítani a nem tudom sárga barackot, hanem az akkor az itteni meghatározás szerint 40 km-en belülről az számít helyének, 40 km-en belülről tud érkezni. Ezáltal azt a pénzt, amit mi rászánunk, akkor az nem a Hatos út melletti multikba megy be és azonnal elhagyja Bonyhádot, hanem akkor egy kicsit itt tud maradni. Tehát a helyi gazdaságot tudja akkor támogatni, a helyi gazdaságot tudja fejleszteni, így csökken a helyi gazdaságnak a kitettsége, javulhat esetleg a foglalkoztatottság, javulhat az egészség, csomó minden tud javulni, és a legfontosabb, ha a fenntarthatóságról beszélünk, hogy az ökológiai lábnyoma a Bonyhádnak vagy a térségnek akkor csökken. És tulajdonképpen amikor elkezdtük, ez volt nekünk a legnagyobb célunk, hogy egy ökológiai vektort is így be tudjunk vinni. És ami még vele jár, és szerintem az tök jól megvalósult, hogy egy közösség tud ilyenkor kialakulni. Tehát egyrészt van egy face-to-face találkozás a termelő és a fogyasztó között, meg lehet beszélni dolgokat. Mi most termelői piacként működünk, de egyébként vannak ennek ilyen különböző szintjei, vannak bevásárlóközösségek, kosárközösségek, és tehát, hogy ez nem csak egy ilyen szinten megálló dolog. Lehet, ami most éppen is történik, hogy valami kiegészítő műsort vagy kiegészítő programot lehet szervezni, tehát hogy eleve egy ilyen és bocsánat, tápérték részéhez szeretnék még hozzászólni. Számomra például az egyik legnagyobb vonzerő, és a mai napig az egyik legfontosabb, amit itt szerzek be a piacon, az a pékáru, illetve a sajt. Tehát, hogy konkrétan
mindegy, hogy multihoz megy az ember, vagy pékségbe, most már ott tartunk, hogy a pékség is csak egy ilyen összeszerelő üzem, és amit kenyér címszóval árulnak, az a botrány. Tehát konkrétan nem lehet megenni, nem lehet felszeletelni, semmit nem lehet vele csinálni. Tehát én, hogyha valami értelmeset szeretnék enni, akkor gyakorlatilag ezen kívül, hogy itt megveszem, sehol máshonnan nem tudom beszerezni. Néha van olyan szerencsés helyeken, vagy szerencsés piacokon, vagy a szomszédságban, hogyha valaki süt kenyeret, vagy a rokonságban valaki ilyesmiket csinál, akkor se feltétlenül biztos, hogy a megfelelő módszerekkel, de az már legalább kenyérnek látszó tárgy. De tehát, hogy olyan, hogy ilyen igazi kovászos pékáru, ami tényleg eredeti alapanyagokból készül, és nem tövegnövelőszerrel, meg mindenféle adalékanyagokkal, én máshol nem tudok beszerezni. És szerintem a kenyér, a kifli, a kalács, stb. Ezek ilyen alapélelmiszerek, tehát minden reggel, minden este ezt esszük. Nagyon fontosnak tartom, hogy ezt itt meg tudjuk venni. A sajt ugyanez, tehát az, amit Magyarországon szerintem a háztartások 99%-ában trappista sajtnak megvásárolnak, az egy gumi, egy semmi gyakorlatilag. Tehát, hogyha sajtot akarok enni, akkor én azt itt fogom megvásárolni egy olyan termelőtől, aki azt tejből készíti, és nem mindenféle egyéb tejnek látszó dolgokból, szintén adalékanyagokkal, stb. Ugyanez igaz a joghurtra, tehát, hogy ezek igazi élelmiszerek is, és szerintem nagyon fontos, és főleg egyébként a kisgyerekeseknek, és azoknak is, akiknek bármilyen ételérzékenységük van. Igazából azt akartam kihozni a dologból, hogy ami itt történik, az nem csupán csak egy piac, hanem ez egy nagyon komoly és sokszínű dolog. És erről szeretném kikérni a véleményeteket, hogy egy termelői piac szerintetek ez mit jelent, és mi történik itt? Miért fontos, hogy van termelői piac? Én egyetlen egy dolgot szeretnék most kiemelni. Egyébként sok minden elhangzott már ebben a beszélgetésben, ha nem is így direktben, de én azért emelném ki a személyességet, mert szakmai dolgokról sokat beszéltünk, tápláléknak az értékéről, de hogy tudjátok, ebben az online világban, ahol már minden virtuális, szerintem nagyon-nagyon komoly szerepe van annak, hogy személyesen egyszerűen csak kapcsolódjunk egymáshoz, találkozzunk egymással, beszélgessünk egy kicsit egymással. Ez nekem ilyen nagy mellbevágó tapasztalat volt például, hogy lejöttünk falura, és egyébként olyan nagyon sokkal nem más az élet a városhoz képest, mert mondjuk egy panelban se ismerik egymást a szomszédok, de már azt látom, hogy falun se annyira. De mindenki bemegy a szobájába, bekapcsolja a netet, meg a tévét, meg úgy, és nincsen már az a közösségi élet. Nyilván mindenhol vannak ilyen kis kezdeményezések, és szerintem pont ilyen egy termelői piac, vagy ilyen szerepe is lehet. Én ezt akartam kiemelni. Persze, visszatérnék arra, hogy az élelmiszer az egy bizalmi termék kell, hogy legyen, és itt a termelői piacon termelők vannak, nyilván. A hagyományos piactól nagyon eltér ennyiben, ahol pedig nagybani piacon megvásárolt áfacsaló továbbértékesítők vannak, itt van arca a terméknek, és én nagyon szeretek kérdezni. Nem tudom, hogy a termelők szeretnek-e válaszolni, de szerintem itt igen. Én mindig kíváncsi vagyok a fajtákra, melyik után melyik jön, mert nyilván nem mindegy, hogy melyiket szeretem, melyikre mit javasol, illetve itt lehet venni 100%-os érettségben lévő gyümölcsöt, max szól, hogy ma holnap el kell fogyasztani, de az igazán, ami finom. Az, amit itt meg lehet rendelni. Itt lehet megbeszélni egy termelővel, hogy nekem kéne 20 kg majdnem folyós barack, mert szeretnék lekvárt. Persze, ha most elmész a boltba és megveszed a 85%-os érettségben lévő barackot, abból lesz lekvárod, csak nem lesz jó. Teljesen fölösleges nekiállni is ennek. És itt végre van egy ilyen lehetőség, hogy kialakul egy ilyen kis közösség, egy kapcsolat a termelő és vásárló között, illetve a termelő és termelő között is, mert ki is kell. Jó. Emlék azt beszéltük, hogy egy fél órát fogunk beszélgetni, ami nagyjából le fog most már járni. Akkor én ilyen zárókörként egy olyan kérdést tennék fel, hogy ha most akik itt vannak, esetleg akarunk nekik valamit tanácsolni, vagy nem tudom, véleményeteket mondani, hogy a termelői piacra járnak, akkor ők mit keressenek,
hogy keressék, illetve ha még egy fenntarthatósághoz szeretnének kapcsolódni, akkor esetleg még mi az, amit szerintetek érdemes tenni egy egyénnek, vagy egy helyi szinten ezzel érdemes foglalkozni? Én nekem van ötletem. Jó, akkor én kezdem a kezdőkört. Én úgy gondolom, hogy a fenntarthatóságnak az a legfontosabb, és egyébként ez a termelőpiacra is tök igaz, hogy a versenykultúrát visszarakja az együttműködés kultúrájává. És szerintem ez maga a fenntarthatóság. Tehát, hogy az emberek együttműködni kezdenek, és nem pedig versengeni. Ha valakinek van ingerenciája ezzel foglalkozni, ami jelzem egyébként, hogy egy egyirányú út, és egy egyre szélesedő út, tehát hogy az ember egyre több szinten fog vele találkozni, de ezzel valaki elkezd foglalkozni, akkor nincsen vissza, akkor ez egy olyan ébredésszerű élmény lesz, hogy akkor már csak az van. És tehát azt akarom mondani, hogy ha valaki úgy szeretne ezzel foglalkozni, vagy érdekli, akkor én ajánlanék 2 honlapot. Az egyik a kiutak.hu, a másik pedig a testvér honlapja, ez a kisközösségek.hu. Kifejezetten ökológiai témájú és kifejezetten helyi kisközösségeknek a szervezésével foglalkozik. Tele van ötletekkel, irodalommal, videókkal, gondolatokkal. Szerintem egy nagyon jó, mind a 2 nagyon jó portál. Nagyon jó szakemberek kezdték el csinálni, és egyébként nem is tudom már hány éve végzik, úgyhogy én ezt tudom tanácsolni. Itt is nagyon sok mindent lehetne mondani, de csak azt az egyet mondanom, ami először jutott eszembe. Ez pedig az, hogy ha valaki egy társasházban lakik, akkor is ki tud tenni egy balkonládát, és tud benne már egy pici paradicsomot nevelni, vagy nagyon sok salátát, akármi. Tehát, hogy ezen lenne a hangsúly, hogy amit csak lehet, azt próbálja meg maga előállítani, és nyilván, hogyha szűkek a lehetőségek, akkor a szűk lehetőségek, de hogy azt a picit tegye meg, és hogyha ezt a picit megteszi, akkor, és hogyha sok mindenki megteszi a picit, akkor az már összességében nagy és komoly hatása lehet. Nekem ez jutott eszembe. Szerintem még egy nagyon fontos dolog, és ez biztos, hogy régen engem sem érdekelt volna, de mióta gyerekeim vannak, azóta nagyon fontosnak tartom, hogy ők is megtudják, hogy amit eszünk, az honnan és hogyan kerül az asztalra. Tehát nem csak az legyen, hogy anya elment a boltba, és hazahozott egy csomagtartónyi becsomagolt akármit, és akkor az így mindig evidens, hogy ott van, kiveszek egyet a hűtőből, leveszek egyet a polcról, kicsomagolom, és ennyi. Tehát nekem személy szerint nagyon-nagyon fontos az is, hogy gyerekekkel jövök vásárolni, és látják, hogy az, amit megveszek, azt emberek állítják elő, tudja, hogy ki az a sajtos néni, tudja, hogy ki az a kalácsos néni, és tehát, hogy az én gyerekkoromban például ez még teljesen más volt, mert én azért a nagyszüleimmel jártam ki a tanyára, ott láttam, hogy hogyan vetették a paprikát, vagy hogyan palántáztak, vagy stb. Viszont a mostani kisgyerekeknél szerintem ez már nem feltétlenül van így. Tehát, hogy az én szüleim generációja már nagyon sokszor eladta a régi tanyákat, és nem tudtak ilyen szinten kapcsolódni ezekhez a dolgokhoz, nyilván ennek sok oka van. Tehát a nyugdíjkorhatártól kezdve nagyon-nagyon messzire vezetne ez a dolog, hogy miért nem tudnak ők már ilyen jellegű dolgokkal foglalkozni, az érdeklődésen felül. De a gyerekeknek azért mégiscsak valahogy vissza kéne adni azt az információt, ami elveszett így a generációk során, hogy maga az élelmiszer az hogy néz ki, miből lesz, akár a hús, vagy bármi tényleg. Tehát, hogy az tök jó az is, hogy az ember otthon neki áll tésztát csinálni, meg stb., de az megint csak egy dolog. Tehát az ember nem tud mindennel foglalkozni, és az, hogy itt több mindent lehet látni, és akár utána el lehet menni az adott gazdaságokhoz is, nyílt napokra, stb. Körülnézni. Tehát szerintem ez nagyon fontos alapvetően.
információ szintjén. Fenntarthatóság. Szezonalitáshoz vissza kellene térni. Ipari mezőgazdaságból jövők, anyagmozgatás és csomagolás technika tudományágán keresztül nagyon jól meg tudunk mindenfélét erőszakolni, de nem lesz jó, mint mondtam, az érettség. Körbe kell nézni, gyönyörű sárgarépát látok, most van az első szezonja, eszméletlen jól néz ki, ezt lehet, hogy hűtőházzal, nem teljes érettségben, későbbi technikán csinálni, de nem lesz olyan, mint ami most itt van, és itt van a szezonja, és ezt a fogyasztó saját érdekében kell, hogy felfogja, mert neki érdeke az, hogy minél teljesebb érettségben, szezonban vegye meg azt a terméket, mert akkor lesz jó. Ha én megerőszakolok, az a barack, az barack lesz, de papíron. De amúgy nem. Hát nincs is értelme arra úgymond kiadni a pénzt. Véleményem szerint is azt kell erőltetni, és amikor nincs szezon, akkor fermentált formában kell őket elfogyasztani, és ezt kell újra megszokni, mert most habzsi-dőzsi van, bemegyek, mindenhol van, mindig minden, ezt már kezdtük megszokni, de ez egy hamis kép igazából. Oké, akkor nem tudom, valakiben még maradt valami, akkor Ani, Bence és Sanyi, nagyon szépen köszönöm, hogy akkor beszélgettünk egy kicsit.